Újra kiadták a Mein Kampfot Németországban. Adolf Hitler tudományos kommentárokkal ellátott műve a bajor kulturális miniszter szerint hamarosan az iskolákban is oktatási segédlet lehet. A 70 éve csak feketén pult alól kapható művet, Adolf Hitler Mein Kampfját a Müncheni Kortárs Történelmi Intézet adta ki újra 3500 jegyzettel, majd 2000 oldalon. Hiszem, hogy különösen akkor, amikor az ismert szélsőjobboldali radikális formulák és hozzátartozó viselkedésformák társadalmilag elfogadottá válásának fenyegetése újra fennáll, szükség van a nemzeti szocializmus és a gyilkos rasszizmus mozgató erejének vizsgálatára, és arra, hogy kritikusan mutassuk be azokat, hogy mindenki számára elérhetőek legyenek, megbeszélés céljából az emberek számára. És ez alól Hitler Mein Kampfja sem lehet kivétel. A német hatóságok eddig nem engedélyezték a könyv újranyomását, és bár a szerzői jog mostanra lejárt, a kiadók továbbra sem használhatják fel szabadon az eredeti szöveget, amely önállóan kommentárok nélkül továbbra sem jelenhet meg. A bajor törvényhozás ugyanis attól tart, hogy a könyv újranyomása feltüzelheti a náci ideológiát. A gond a Mein Kampffal, és önök azért vannak itt, az, hogy ez nem csak egy történelmi forrás, hanem mindig egyfajta szimbólum is, és ez a szimbólum hatással bír a mai napig. Kezelnünk kell ezt a szimbólumot, ez a döntőpont. Nem csak a kutatók állnak ki a könyv újranyomása mellett, a német pedagógus szakszervezet is helyesli azt. Helyesnek tartom, hogy egy olyan kiadás jelenjen meg, amiben tudományos kommentárok is vannak, mert egy valami homályos, valami mítoszszerű dolog omolhat össze. Állampolgárként az a tapasztalatom, és tanárként is, hogy minden, ami tiltott, az kíváncsiságot szül, így ezzel valamit tisztázhatnánk. Az újrakiadást a bajor kulturális miniszter is támogatja, és lehetségesnek tartja, hogy az iskolákban is használják majd a mű kritikai jegyzetekkel ellátott kiadását. A Mein Kampfot hivatalos betiltása előtt 12 millió példányban vásárolták meg, és 18 nyelvre fordították le.